képviselő kérdést kíván feltenni a miniszterelnöknek. Mit mondott Aliyev azeri elnök Magyarországon címmel? A kérdésre a miniszterelnök úr megbízásából téma szerint feladat és hatáskörrel rendelkező Szijjártó Péter külgazdasági és külügyminiszter úr megbízásából Szabó László államtitkár úr válaszol. Kónya Péter képviselőt illeti a szó. Köszönöm a szót, elnök úr. 2012. augusztusában a magyar kormány képviselői arról tájékoztatták a közvéleményt, hogy létrejött Magyarország és Azerbajdzsán között egy egyezség, ami alapján Magyarországon életfogytiglani börtönbüntetésre előre kitervelt aljas indokból elkövetett gyilkosságra elítélt Ramil Safarovot hazaengedik Azerbajdzsánba azzal, hogy a hátralévő börtönbüntetését Azerbajdzsánba fogja letölteni. Ehhez képest Ramil Safarovot, amikor hazaérkezett Azerbajdzsánba, nemhogy börtönbüntetését tovább töltötte volna, hanem hősnek kijáró tisztelettel fogadták Azerbajdzsánba, és azonnal elnöki kegyelmet kapott Aliyev elnök úrtól. A diplomáciai szokásjog alapján ilyen esetben megszüntették volna a diplomáciai kapcsolatokat, ha egyoldalúan egy ilyen egyezséget egy ország felrúg. Kérdésem, illetve hát nyilvánvaló, hogy vagy nem létezett ilyen egyezség, és akkor a kormány képviselői hazudtak a magyar közvéleménynek, vagy pedig, hogyha létezett, akkor szeretném azt tudni, hogy mit mondott Aliyev azerbajdzsáni elnök magyarországi látogatása kapcsán Orbán Viktor miniszterelnök úrnak, hiszen nyilvánvaló, hogy Orbán Viktor miniszterelnök úr megkérdezte Aliyev elnök urat arról, hogy miért is engedték szabadon a korábbi egyezséggel, és az egyezséget felrúgva. Erre kérném a válaszát. Nem tudom, hogy államtitkár úr egyébként tud-e válaszolni erre a kérdésre, mert nyilván ez egy négy szemközti beszélgetéssel hangzott el, de remélem azért érdemben válaszolni fog államtitkár úr. Köszönöm szépen. Köszönöm, tisztelt Országgyűlés. Megadom a szót Szabó László államtitkár úrnak, aki a miniszter úr képviseletében válaszol. Parancsoljon. Köszönöm, elnök úr. Képviselő úr, tudok válaszolni, de a válaszom az rövid lesz. Ez az ügy Ilham Aliyev és Orbán Viktor elnök urak között nem került szóba a találkozó során. Köszönöm. Megköszönöm államtitkár úr válaszát, tisztelt Országgyűlés.